vagyok, és ebben a videóban szervert fogok készíteni Minecrafthoz. Legelőször is megnyitjuk a www.minecraft.net/dovnvad című oldalt, és innen letöltjük a Minecraft Server Exe-t, 802 KB, és letöltjük még hozzá a Minecraft Server Jar fájlt. Ez megvan, én előre is leszettem, itt is van. Elindítjuk a Server Exe-t. Futtatás. És ez itt beadja ezt. Itt végigfut, hogy végigfutnak a szintek. Ez csak egy szint. Úgy emlékszem. Én speciál jobban szeretem a Craft Bucket-osat. Jobb szerver. Szerintem egyszerűbb. De ez se rossz. És erre volt. Hát most ez jött össze, szóval ezt csináltam meg. Ez betölt. Addig közben ez itt generálja a mappot, az IP-t, players-t, OPS-eket, szervert, meg itt mindent generál. Akkor ez itt betölt, még nem, ez betöltött, nem tudom, most mindjárt megvárjuk, elnézést. Jó, végre. Hogy help. Akkor elméletileg kiad, itt vannak a parancsok. Például kidobja az embert, a párdont fölold, IP-ban, ez IP-ban, OP, hogy game admin lett, de OP, hogy visszaveszi tőle a, mondom most, TP, ez teleportál, give, akkor a stop leállítja a szervert, save elment minden egyes szerves dolgot, save off, hogy ne mentse automatán, save on, mentse automatán, a list, hogy hány ember van fönn, a C az, hogy beszélhetsz, de a szerveren nem kell beírni, csak itt alul, akkor a time az, hogy szerveridő mennyi legyen, és a game mode. Na akkor is. Most ezt én bezárom. Ezt meg is nyitom. Ez hogy bezáródik, csak még ment. Rámegyünk, hogy OPS. Ezek a game adminok. Itt ez megnyitja magát, ide beírhatjuk, hogy kik legyenek OP-k. Így netiu. Beírtam magam OP-nak. Bezárom, mentem. Ez le is van mentve. Akkor ide azt írjuk be, hogy ki legyen banolva, IP alapján. Banned players, hogy milyen névvel ne lehessen fölírni. És itt van, hogy szerver. Na most itt lehet beáll... ez nem az. Bocsánat. Hol van? Azt hiszem ez az. Rég csináltam ilyen módú szervert, szóval kis időt kérek, elnézést. Ja, nem eszembe jutott, jó? Ez mindjárt betölt. Jó. Ide majd be lehet rakni módokat, textúra pack-öket. Szóval itt lehet beállítani, hogy milyen legyen. De ha módot tesztek be, a metainfót töröljétek ki. Na, akkor nekem most ez kell. Itt kiválasztom telepített programok listájából. És itt van egy jegyzettömb.
Itt meg is van nyitva, megnyitjuk. Nether true, false. Itt át kell írni a... Mindjárt keresem. Online módot true-ról. False-ra. Más néven tört szerverre. False. Más néven tört szerverre. Ha azt akarjátok, hogy ne lehessen megütni egymást, akkor ezt át kell írni falsra. Többi igazából nem érdekes. De be lehet állítani, hogy legyen Nether, level name Word, meg mindent. Szóval kis angol tudással ezt mindent meg lehet csinálni. Jó, nekem ennyi elég is volt átírni, mert ezt majdnem muszáj átírni, mert nekem nem ment a szerver, ha nem írtam át. Na most, ha ez megvan, akkor mindjárt pillanat. Mindjárt, egy pillanat, csak megkeresem a Hamachit, itt van. Megnyílik a Hamachi, itt van a Hamachi indítása. Akkor rokon gépén vagyok, szóval látjátok, hogy nem az én gépem. Akkor hálózat, új hálózat létrehozás, természetesen most beírom azt, hogy beírjuk elszónak az 1, 2, 3-at, és létrehozzuk. Jó, ez a nyilván foglalt. És így. Nem tudom miért csak 5 ember lehet, de most nem is foglalkozok vele. Akkor itt van, ezt bemásolom, ezt az IP címet, leteszem kicsibe, bezárjuk a Chrome-ot is, akkor elindítom a szervert, ez futtatás, hogy Win7 mindig rákérdez, akkor utána elindítjuk a Minecraftot is. Jó, ezt bezárom, ne legyen itt alul. Közben elindul. Most egyre gyorsabban fog mindig betölteni, mivel hogy a map nagy része be van generálva, most újra tölti a átírt adatokat, és már megy is a szerver. Eleinte meglehetősen szaggatni fog. De ha bárki az nem talál videót a Craft Bucketos szerverhez, az új fajtához, mert eleinte én se értettem, aztán csak sikerült, akkor írjon nekem egy üzenetet, hogy iratkozzon fel, és csinálok arról is egy videót. Mert ez a hivatalos szervere a Minecraftnak. És ez, hát ez nem sokkal különbözik. Itt átírjuk mondjuk a szerver nevét. Vidire. Itt beírjuk Ctrl-V-vel. Beírjuk done. Itt van Vidi. 0 ember van fönn. Na. Ja. Nekem most szaggat, mert ugye hát szerver is rólam fut. Fut közben a lavast is, minden fut. A videó is, de látjátok, megy is a szerver. Kicsit lassan tölti be, szóval 2-3-szor körbedob, mire betölt. Na, most egész gyorsan betöltött. Eleinte szaggat. Na most, hát ez egy egész jó map, mert amit látok belőle egész sík. Lehet, hogy meg is tartom majd ezt a szervert. És ennyi volt a szerver. És elmondok még egy trükköt is nektek, addig kilépek. Jó van. Akkor ezt is bezárjuk.
Elmondok nektek egy trükköt a Hamachiról, mert ugye a Hamachi most már látom, hogy csak 5-öt enged, hogy 5 ember menjen egy csoportba, nyitunk egy új hálózatot, és valami firkát beírok neki, így, azt se hittem volna, hogy ez is foglalt, és ebből, ha ide csatlakozik bárki, mehet ugyanúgy arra a szerverre, mivel hogy a szerver IP ugyanaz, csak a Hamachi más. Ezt is ismerős mondta, mert hát nem akartuk megvenni mi se a hivatalos verzióját a Hamachinak, és így rájöttünk, hogy így meg lehet oldani. Legközelebbi videómban valószínű visszatérek a tutorialokhoz, redstone-hoz, házakhoz, mindenféléhez. És itt van, leír minden adatot. Akkor írjatok kommentet, ha bármi kérdésetek van, vagy iratkozzatok föl. Na, szia!